Sziasztok! Úgy döntöttem, hogy hársfából nem csak likört csinálok, hanem szörpöt is. Emiatt elő is készültem, lesz benne majd citrom, lime, hársfavirág, természetesen víz, és abba fel van oldva már cukor, a pontos arányokat majd a leírásba beleteszem, de azért majd menet közben is mondom, hogy mit hogyan csinálok. Kézmeleg vízbe feloldottam literenként 600 g cukrot, ez lehet egy kicsit több, mert körülbelül 1 kilóig fel lehet oldani, és ebbe fogom beletenni a hársfavirágot. Itt nagyon-nagyon fontos, hogy figyeljünk arra, hogy tényleg ne kerüljön bele bogár, vagy olyan anyag, ami mondjuk úgy nem való bele. Nagyon fontos, hogy levelet ide se tegyünk bele, hasonlóan, mint a likőrbe, mert nem tesz jót, kesernyéssé válhat tőle a szörpünk. Literenként körülbelül egy jó nagy maréknyi hársfavirágot kell beletenni, és ugyanúgy a murva levél az itt is maradhat benne természetesen. Ha ezzel meg vagyunk, akkor rakjunk bele természetesen egy kis citromot, egy egész citromot. Ez így mehet teljes egészében bele, héjastól még a fehér része is mehet bele, semmi problémát nem fog okozni, és utána majd természetesen ezt is hagyni kell állni, méghozzá 24-48 órát, és azért teszünk bele citromsavat, mert jöhet a lime közbe, szóval azért teszünk bele citromsavat, mert nem szeretnénk, hogyha elkezdene erjedni, mert hát abból azért nekünk akkor inkább már pezsgőt csinálnánk. Szóval mindenképpen javaslom mindenkinek, hogy tegyen bele egy teáskanálnyi citromsavat, és akkor nem fog elindulni az erjedés útján. Most már nagyon-nagyon finom citromos illata van, bízok benne, hogy vasárnap reggel, azaz 48 óra múlva nagyon-nagyon finom hársfavirág illata is lesz. Ez természetesen majd az üvegezést, meg a szűrést mutatom, mert ilyenkor nem akarunk teát csinálni belőle, azaz ilyenkor beáztatjuk, és majd csak amikor leszűrtük, utána fogjuk felforralni, hogy tudjuk majd tartósítani. Nagyon-nagyon fontos, ilyenkor nem forraljuk föl, nem tesszük bele forró vízbe, mert akkor tea lesz belőle, és nem hársfavirág szörp. Tárolni fedő alatt, félárnyékos, maximum 20 fokos helységbe, de legjobb, hogyha valami spájzba tároljátok, de lehet hűtőbe is, ahol kellően hűvös van, és nem indul meg az erjedés. Na hát eltelt 36 óra, és látjátok, hogy még szinte tökéletesen ugyanúgy néz ki, mint ahogy elraktam. Most jön a szűrés és a forralás. Ez nagyon-nagyon fontos. Közben én már kifertőtlenítettem a sütőbe a csatos üvegeket. Nagyon-nagyon szép színe van a hársfaszörpnek. Ennek soha nincs olyan drasztikus színe, mint a levendula szörpnek, vagy éppen a bóca szörpnek. Most pedig fedő alatt elkezdjük felforralni, nagyon-nagyon fontos, hogy ilyenkor sterilizáljuk, szóval nyugodtan lehet egy kicsit buborékoltatva forralni az egész szörpöt. Na hát felfort, hagytam egy 10 percig gyöngyözni, és most pedig betöltöm az üvegbe, az előre kifertőtlenített üvegbe. Én minden esetben sütőbe szoktam kifertőtleníteni, és óvatosan feltöltöm, hogy egy kicsit vegye át a hőmérsékletet, bár nemrég vettem ki a sütőből, szóval van még némi hőtartalma az üvegnek, és elkezdem feltölteni. Ha nagyon-nagyon gyorsan tölteném fel, akkor előfordulhat, hogy az üveg szétreped, szóval erre figyeljetek. Teljesen csurig kell tölteni, csurig töltjük, inkább jöjjön ki egy kicsi, mint hogy ne legyen csurig. Úgyis majd, amikor dunsztoljuk, akkor össze fog esni. Erre rakunk egy celofánt, és már le is zártuk. Ez a 3,5 üveg kis szörp lett, nem is akartam többet csinálni. Van már kétféle bodzaszörpöm, szóval lesz még levendula szörp is. Szóval ez a 3,5 liter üveg, ez pont elegendő. Ez a kicsi üveg nem kerül bele a dunszba, a másik 3 viszont megy most bele a dunszba. Nálam minden esetben egy hűtőtáska. Ami, mint mondtam, egy hűtőtáska, jól megtömtem ruhával is, hogy azért valamennyire tartsa a hőt, és most itt tartom 24-48 órát, amíg eszembe jut, hogy ki kell venni igazából.
Szóval ennyi volt ez a kis hársfaszörpös videó. Ha tetszett a videó, iratkozzatok föl. Hasonló tartalmakat találhattok a csatornámon. Mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, sziasztok!